részlet a Győri Balett nagy sikerűs Karlát betű című előadásából. A napokban a fővárosban is bemutatták a darabot. Budapest szerdán is fontos szerepet játszott a társulat életében, hiszen igazgatójukat a Magyar Művészeti Akadémia tagjává választották. Kis Jánost telefonon érte el híradónk, ahol a pesti Vigadóban tartott székfoglalójáról kérdeztük. Nagyon nagy boldogság, hogy bekerültem olyan tagok mellé, mint Huszti Péter, Béres Itta, Béres Ilona, és hát még sorolhatnám itt a fantasztikus művésztársaimat. És hát elsősorban azért a köszönet, az, hogy egyáltalán idáig eljutottam, azt senki másnak nem köszönhetem, mint Győrnek, tehát Győr városának, aki hát ugye, akik minket befogadtak, és fiatalon, 39 évvel ezelőtt alapító tagja, egyik kitalálója lehettem az együttesnek. Hát ez egy fantasztikus felemelő érzés. Kis János az akadémia külsős tagja lesz, és részt vesz majd az úgynevezett előadó művészeti bizottság munkájában, mely rengeteg felelősségteljes feladattal jár. Főtitkár úr egy szűk csapatot felkíván állítani az akadémián belül, ez az előadó művészeti bizottság, ami hát rengeteg feladatot ad, itt egészen a törvény, alkotás, előterjesztések, és minden, ami a művészeti élettel összefüggésben van, ebben véleményt kell kialakítanunk, ami hát egy nagyon szép, de borzasztóan felelősségteljes feladat. Méltán lehet tehát büszke minden győri Kis Jánosra. Vélhetően a Győri Balettot és a várost a legjobb tudása szerint fogja majd képviselni a jövőben is.